Na, szóval ott tartottunk, hogy a gyerekek igazából most még aludnak, de most, és nem alszanak, hanem igazából fürdenek. Na, légy szíves, iratkozzatok föl, és ha feliratkoztok, akkor persze lesz új több videó. Most igazából az lesz ennek a videónak a címe, hogy ki tudja, a nagy, itt nem tudjátok, a nagy nyaralás. Szóval, mivel ezek most itt vannak, ezeket normál bepakolni, és akkor most itt fel fognak jönni. Tudom, még nem kezdtem el, majd csak most fogom. Na, most fog igazából elkezdődni ez a videó. No, annyira jó, hogy most nyaralni megyünk. Igen. De ahhoz össze kell gyűjtenünk a dolgokat. Igen. Szóval, két kicsi, mi bepakoljuk magunknak. Így. Két kicsi, most megpróbálok bepakolni magának, nem tudtam. Na, én biztos, hogy ebbe a táskába fogok. Mert igen, ugye ez még sulis dolgok vannak, mert ez a suli táska, szóval ebbe biztos nem tudom bepakolni, ugye? Igen. És nekik mindig van egy speciális táskájuk, amiért el fognak menni. Mert nekik sok ilyen izé közül választhatnak mindig, mert ott fönt van igazából, hogy mibe is pakolhatnak. Szóval vagy ebbe, vagy ebbe. Vagy ebbe. Szóval ők, hát nekik elég ennyi van elég, bepakolhatnak. A szülők egybe szoktak pakolni, mert a legnagyobbá, és ez szokott az övé lenni, ez meg az övé, és közöttük be szoktak pakolni. Na, kezdődjön is akkor ez a videó! Na szóval, tesó, mi bepakoljunk ebbe? Igen. Jó. Hú, nem is tudom, milyen ruhákat vigyek. Hát tudod nagyon, én se tudom, milyen ruhákat vigyek. De nem, majd megpróbálok valamit, hogy melyik legyen. Először is biztos, hogy be fogom vinni az ünneplő ruháimat. Ja, meg ezt is, de be fogok ma menni. És még berakok egyet, mivel jó lesz, nem kell ilyen nagyon sokat raknom. Püssálat. Mivel most nincsen annyira hideg, nem fogok annyira ilyen túlságosokat vinni. Viszem a tablettamat. És nekem ennyi szerintem bőven. Ja, meg a kutyusomat is viszem kell. Hát persze, róla úgy megfeledkeztem. Őt mégse visszük, mert anya azt mondta, hogy nem vihetjük. Na jó, azt hiszem, én kész vagyok. Jó, de én mit pakoljak be? Nem tudom, Istenem, mit pakoljak. Megvárlak. Jó, keszi. Ja, mit rakjak? Nem is tudom, az biztos, hogy is berakom az ünnepi ruhámat, de mibe menjek? Nem tudom, megyek például ebbe. Nem, ebbe fogok menni. Ezt berakom, és ebbe fogok, ezt is berakom. Berakom oda a két püsjáratomat, a tabomat én is. És kb. Tesó is annyit rakott. Nem mehetünk. Vízipisztoly nem kell. Ó, de, vízipisztoly, kedvenc vízipisztolyunkat is visszük. Na, félbeszól, aztán majd a kezünkbe fogjuk. Ja. Itt van például ugye jó magyar tojás. De jó, már ilyen is van. Készen vagyunk. Jól van, gyerekek, addig menjetek be a
majd a szállítóval. Én ebbe biztos nem fogok. Ebbe biztos nem. Be fogok menni. Így. Nem, mi a szarom. Ez vagy van így töltve. Bocsi, mert csúnyán beszéltem, csak egy kicsit nem értettem, hogy miért van ebben ennyi dolog, amik hát nem kéne, nem kellenek. Jó. Ezek mind nem kellenek, meg ez a lámpa se kell. Eladom a szegényeknek, ennek a szörnyeknek, úristen, egy kokonatot lakok nekik, tessék, mindenki kap egyet. Jó, a könyv az kimaradt. Valaki nem kapott? Esetleg valaki nem kapott, tessék. Én berakom az ünneplőruhámat, a pizsamámat. Nem tudom, berakom ezt is. Még mit rakjak be, és ez a normális ruhám, amiben hát apa is tudok majd menni. Így, ja, meg persze a telefonomat. Az nem maradhat ki. Berakom a telefonomat, itt van a férjem telefonja is. Jaj, várjál, nekem is be kell. Jó, én ezt fogom csak berakni délutánra. Azon kívül még be fogom rakni ugye a fürdőnadrágomat, az én is, meg ezt, mert ez a kedvencem. Meg ebbe szülhetek még reggelizni is. Meg még persze a pizsomámat. Mi mást annyira nem fogunk vinni. Jó. Na, akkor most fognak ugye lenni a táborozó helyre, de lehet, hogy azt majd a másik részbe fogom megcsinálni, vagy nem tudom, de ezt még majd kiderül. Most csak meg fogom mutatni azt, ahogy kiveszik a szobákat. Szerintem utána már le is állítom, mert mennem kell, de majd később folytatjuk, és akkor majd akkor jobb lesz. Most, mivel ugye mások is vannak itt, majd, na jó. Egyébként ennyi volt ez a videó, mert még szerkesztenem is kéne, hogy több ágy legyen egy szobába, és ennyi. Na, sziasztok, remélem, hogy tetszett ez a videó, tudom, még nem szereztem be teljesen, de hogyha tetszett, akkor majd nyomjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel, és írjatok meg kommentből, milyen videók legyenek. Sziasztok!